Sziasztok! Először is el szeretném mondani, hogy miről szól ez a csatorna. Legfőképp a saját véleményemről egyes témákban. Másrészt viszont reakciókról, véleményről, meglátásról, és ez mind az én véleményem, az én reakcióm és no script. És az első téma, amiről beszélni szeretnék, az 2-3 hete már csapból is az folyik, és eléggé böki a csőrömet. Ez a Pride betiltás elleni tüntetés, ahol én két oldalnyi embert látok. Az egyik oldalon olyan fiatalok vannak, akik feltűnészi viszketegségben szenvednek. Másik oldalon meg olyan emberek, akik a kormányt hibáztassák mindenért, és más nem lehet a hiba, csak a kormány. De azt nem veszik észre, hogy semmit nem érnek el azzal, hogy ott most tüntetnek és 4 hidat befoglalnak, mert csak mások életét teszik tönkre, és jöhetnek azzal, hogy jaj, a miénket is tönkre teszi a kormány. Persze, szerintem mindenki a saját életének kovácsa. És nem az a legjobb dolog, hogy befoglalunk egy egész hidat, egy egész félvárost, és akkor mindenféle obszén szavakkal illessük a többi embert. Mert hogy jaj, hát én most baloldali vagyok, és te jobboldali, ezért téged meg kell lincselni, meg te milyen szarember vagy, mert te hozzájárultál ahhoz, hogy ez legyen az országgal. Te hülye vagy? Ha most te elmensz külföldre, ott is te határozod meg, hogy milyen életed lesz. Ugyanúgy Magyarországon is te tőled függ, hogy milyen életed lesz. Hogyha elmész tüntetni, és 5-6 órád van arra, ilyen fasságokat csináljál, és uszítsd a népet még jobban, drága baloldali vezetőkkel együtt, akkor arra is lenne időd, hogy az életedet rendbe tedd, meg mindenki először a saját háza táján sepregesse, ahogy szokták mondani. És azzal, hogy ti most itten tüntettek, értem én, hogy jaj, szabadságunk, jaj, gyülekezési jogunk, de a kormánynak az én meglátásom szerint nem is azzal van a baj, hogy az LMBTQ közösség felvonul, hanem azzal, hogy a legtöbb embernek ahogy felvonul. Ha nem lenne már majdnem baszás a főtéren, amikor felvonulnak, meg nem nyalnák, falnák egymást, az azonos neműek, mindenki szeme láttára, akkor lehet nem is lenne ez ennyire baj. Hanem csak ünnepelnének, elmennének, felvonulni, és akkor ennyi. Mire jó ez, hogy hergeljük egymás ellen a izét? Ez most egy nagyon jó ürügy arra, hogy támadhassák a kormányt. Semmi értelme. Mert ameddig magadnak nem teremted meg a saját jövődet, az más nem fogja. Hogy el is mondtam nemrég, ha van időd arra, hogy tüntessél, káromkodjál, táncikáljál a híd közepén, a belvárosban, akkor arra is van időd, hogy összeszedd a kibaszott gondolataidat, eltakarodjál dolgozni, vagy tanuljál, vagy bármi. És akkor lehet, hogy lesz is belőled valaki, és ha lesz is belőled valaki, akkor már nem fogod ezt gondolni, amit most gondolsz. És most bevágok ide pár videót a Pride-os emberekről. És a tüntetőkről, bocsánat. Unatkozó fiatalként, vagy baloldaliként, persze ez a legjobb döntés, hogy elmegyünk, ordibálunk, felvonulunk. Persze ezt elmondták, hogy ez egy békés tüntetés, itt nem lesz erőszak. Még ez a jó, még nem akarnak megverni senkit azért, mert jobboldali mondjuk, de mondjuk a jobb oldalt azért van egy olyan tábor, akinek melege van ebből, hogy nem tud hazajutni este, mert bár unatkozó, vagy éppen feltűnési viszketegséges,
vagy éppen olyan baloldali, aki mindennél jobban utálja a kormányt és le akarja dönteni, azok megcsinálják az esti mulatságot, és ezzel tényleg mondhatni családokat választanak el, mert nem tud hazajutni az illető a családjához, vagy a beteg gyerekéhez. És beszélhetnénk arról is, hogy vannak olyan jobboldali emberek, akik nagyon csúnyán betámadták ezeket az embereket, persze szóbelileg, de volt, aki már tettlegességig is elment. Nem fogok most bevágni videókat, de az se szép, igen. De ezt ők kezdték, a tüntetők kezdték. És nem lássák azt, hogy ez az ő hibájuk, hanem ők azt gondolják, hogy minden nagyon fasza, és minden nagyon szép. De margójára a témának így csak annyit mondanék, hogy ha nem tetszik nekik az országok, miért nem mennek el? Ja, máshol se tudnának boldogulni. Máshol is ugyanilyen szar lenne. De lényegében én ennyit akartam röviden erről a témáról beszélni. Következő videóban találkozunk. Sziasztok!